A mentrailing az az egyik legcsodálatosabb és leghatékonyabb életmódsport a kutya számára. A kutya érzékelése és a gazda intellektusa adja a sikeres csapatot, és ebben ők szinergiában dolgoznak együtt. Nagyon-nagyon hatékony energialevezetés a kutyának, ez az életmód programoknál egy fontos elvárásunk. Elsődleges célja az egészség megőrzése, a felesleges energiák levezetése, hogy sokáig tudjunk együtt élni a kutyáinkkal. Hatékony, időtakarékos sport, ahol gyorsan tudom lefárasztani a kutyát. És ez egy olyan életmódsport, amiben a kutya nagy önállóságban dolgozhat. Magunkat a kutyára bízva keressük meg az eltűnt szemét, az eltűnt bújókat. A gazdának kísérő feladata van. Őrült nagy izgalom, ahol a kutya megéli azt, amit a vadászat közben élhet meg. Felélesztjük a kutyákban az ősi vadászösztönt, keresési ösztönt. A napi ösztönállapotot egy kicsit meg tudjuk növelni. És ettől megvan neki az az ösztönélmény, az az ösztön kielégülés, ami civilizált közegben ritkábban van rá lehetősége. Kiélheti azokat az ösztönöket, amiket magával hoz, de jellemzően a városban leszoktuk tiltani. Ezt a felgyülemlett energiát le tudják vezetni, sokkal egészségesebbek lesznek, kevésbé lesznek betegek. Nem csak a kutya éli meg ezt az ösztön emelkedést és az ösztön kielégülést, hanem a gazda is. A gazda is ösztönbe kerül, ő is vadászik, ők együtt egy olyan csapat, akik képesek arra, hogy egy szagminta alapján megtaláljanak a vadonban egy embert. Magamba törölteni, de elvileg nem kellene. Jó, én fogom adni, mondja, hogy szimat. Szimat. És amikor leelőz, akkor állj be mögé. Figyeljetek, légszimat volt, talajszimat, légszimat. Menjél vele. Menjél vele. Jaj, de gyere, jaj, de!